Üdvillő módon mindenkinek. Fölkerült az inverter a falra, és most már csak annyi dolgunk van, hogy meghatározzuk, hogy a különböző védelmeket hova fogjuk elhelyezni. Én szerintem, ha már egyszer úgy van, hogy itt jobb oldalt vannak az AC kimenetek és bemenetek, hát ott van bemenet, tartalék oldal, generátor oldal, stb. Oldal, akkor ide jobb oldalra fogom elhelyezni, úgymond villanyórástól, fireléstől, biztosítékostól, fogyasztói oldalastól, egyfázisú és háromfázisú fogyasztóstól, mindenestől az összes mindenséget. A napelem oldal az középen van, de kicsit hátul, úgyhogy az ide fog kerülni az inverter bal oldalára, szépen odafel a falra, külön dobozba, túlfeszvédelem, szakaszolás, stb. Az akkumulátor oldal az bal oldalra került, azonban nem rakhatom ide közvetlen alá, ugyanis egy akkora akupakon van, ami pontosan majdnem olyan magas, mint amilyen magas tettem az invertert, azért van közte hézag bőséggel. Lényeg az, hogy ezt a helyet én ki akarom használni, ahova amúgy is nem rakok semmit sem, mert itt van az inverter, tehát amúgy is maxidálnák és az invertert nézegetném. Tehát kb. Idáig lóg ki, úgyhogy az akku oldalt azt ide kell vezetékeljem, konkrétan egy nagy buszbárt ide fel kell szerelni, biztosítékkal ellátva mindennel, szakli-pakli ügyesen, és könnyen hozzáférhető legyen az akku csatlakozás bármikor, könnyen bontható legyen minden, úgyhogy szóval tehát AC oldal, akku oldal, napelem oldal. Na, ezt csak be kell vezetékelni, semmi extra. Előkészítettem itt a falfelületet, hogy tudja fogadni itt nekünk a különböző dobozokat, szerelvényeket, stb. Legelőször az akku oldallal akarok foglalkozni. Én késes biztosíték mellett döntöttem, ami egyébként ide fog jönni gyönyörűségesen. Itt alatta lesz 2 buszbár, tehát lesz egy buszbár a pozitív oldalnak, és lesz egy buszbár a negatív oldalnak is. Na de, nem csak ennyiből áll a dolog, vannak itt ilyen kis, gyönyörű, szép kis ferit gyűrűink, hát meg is kell gyűrűzni a rendszert konkrétan. Itt lesznek a szemes saruk egyébként, amiket alkalmazni fogok. Szép lesz egyébként, ott azért van felület rendesen. 50-es kábelt fogok alkalmazni, tehát ugye lesz akkor egy pozitív és egy negatív, amit átfűzünk az egyik feritgyűrűn, és megyünk ugye be a buszbárba plusz a biztosítékba, és ugye van még egy csatlakozónk, és még egy feritgyűrűnk, amin szintén átfűzzük a dolgokat, és megyünk be ugyanabba a biztosítékba, és ugyanabba a buszbárba. Itt a buszbárról meg szépen kapja majd az akukat, ami több darab, ugye, és akkor ott szépen a csillagpontba befolyó áramok összege megegyezik a csillagpontból kifolyó áramok összegével. Az akkumulátor csatlakoztatásához 50 négyzetmilliméteres kábelt ajánl a kézikönyv, és ugye használnunk kell hozzá az egyes gyűrűt, mind a kettőt, és át kell fűzni rajta a pozitív és a negatív szálat is. Tehát akunként, bemenetenként úgymond egy-egy gyűrűt kell alkalmazni, és 2 menetet kell felvinni. Az akku oldal össze is állt szépen ügyesen, tehát erős vezetékek, erős csatlakozók, 2 menet felvéve pozitívból, negatívból, mind a 2 gyűrű itt van, szépen ügyesen, kis kábelkorbács kialakítva, hogy itt majd ez szépen álljon. Kapott egy 300 amperes áramváltót, ugye kap majd hozzá még egy műszert is természetesen, amivel tudjuk majd nyomon követni, hogy pontosan hány amperóránk van az akuba, mennyivel töltünk, mennyivel merülünk, stb. Az úgy mindig úgy fog működni, úgy külön a 3 darab akut összesíteni fogja. Természetesen az inverter is nagyon sok mindent fog tudni attól függetlenül. BMS kommunikációhoz kell használjuk a 2-es számú gyűrűt, 4 menetet kell felvigyünk, és ha már ott vagyunk, ha már kihasználunk itt egy ilyen kommunikációs tömbszelencét, akkor egyúttal be kell kössük a hőmérő szenzorunkat is, oda pedig a táblázat szerint a 3-as gyűrűt kell használni, és 3 laps, azaz 3 menetet kell felvinni. A CT-ket én most nem fogom használni, ugyanis nem lesz bemenetem, mint teljes szigetüzemben fogok venni. Kommunikációs kábel tehát helyén, 4 menettel, hőmérő 3 menettel, szépen tömítve vagyunk. Ide kihagytam, mehetnénk tovább egyébként, ugyanebbe a sorba az áramváltókkal, de nem lesz bemenetem, úgyhogy nekem most ezzel nem kell tovább menni. Azaz a következő,
a kimenet lesz konkrétan. A kényszerkönyv a hálózat bemenethez 16 négyzetmilliméteres kábelt javasol, 10 négyzetmilliméterest a kimenetre, azaz a tartalék oldalra, és egyébként ide is alkalmaznunk kell ferítgyűrűket, még hozzá az 5-ös számút, ami érdekesség van itt, és fontos, bemenetre csak át kell fűzni a gyűrűn egyébként a bemenő fázist, nullát, védőt. A kimeneten egy menetet kell átvinni, és a generátorporton is egy menetet kell átvinni. Némi kötözgetés után már fel is került az AC oldal. Nézzük akkor, hogy alakult ez a gyakorlatban. Legelőször is ugye itt a loadportból kijöttem 10-es vezetékekkel, a 3 fázissal, a nullával, és természetesen ott a védővel is. Ide ki. A védő az nem kell, hogy átfűződjön a gyűrűn, a fázis nulla viszont igen. Itt jövünk szépen fel a vezetékkel, egyenesen megyünk be a villanyórába. Villanyórából visszalejövünk a firelébe, B-típusú firelé. Fireléből bemegyünk egy főbiztosítékba, főbiztosítékból pedig ágazunk ide egy fázison egy nagyobb biztosítékba, 3 darab kisebb biztosítékba, és még 3 darab 32 amperes biztosítékba konkrétan. Tehát ugye itt fent van a betápom, itt lent lesz a kitápom úgymond. Természetesen itt van a védősin, nullasin, 32 amperes ajzat került be a C32-es biztosíték szakaszra, 3x20 amper az be fog kerülni majd egy 16 amperes ajzatra, ami még nincs meg, de később meg pótolni fogom. Itt pedig látunk egy Smart Load kimenetet konkrétan. Azt is gyűrűztem természetesen, a védőt ott sem kell befűzni, csak a 3 fázist és a nullát konkrétan. Egy menet kell ide is, egy menet kell ide is. Az természetesen ide jobb oldalra van bekötve. Hát ő kisebb teljesítményű, úgyhogy kisebb vezetékkel is dolgoztam. Ott van a védő is bekötve szépen ügyesen. Hát ennyire bonyolult egyébként összekötni. Mondom, ami még hátra van, az az, hogy ezzel az egyfázissal menjek előre az autótöltőhöz, és ezt a 3 biztosítékot fogom használni arra, hogy egy 16 amperes 3-fázisú ajzatot fogok ide feltenni, de el fogom osztani fázisonként kis konnektorra, hogy lehessen itten fogyasztani úgymond egyfázisú fogyasztókkal is, ne csak 3-fázisúval, plusz elmegyen egyébként előre is. Menet közben annyi változás történt, hogy felkerült ide még egy 16 amperes ajzat, természetesen ugyanolyan, mint a mellette lévő. A Smart Loadunk az továbbra is maradt ez az eredeti, és van természetesen egy vadonatúj 32 amperes, és az előző az koszos volt. Ha már egyszer egy ilyen szép munkát csinál az ember, akkor legyen már minden pöpec, minden tökéletes legyen. Na de menet közben még dolgoztam egy kicsit, itt van a napelem oldal konkrétan. Tehát itt szépen bejövünk a Toolfast levezetőkbe, meg ugye a főbiztosítékba, és aztán meg megyünk szépen. Itt az első lesz ugye a PV1, a másik a PV2. Szépen ide bejövünk, gyönyörűségesen. Védő ott van mindenütt, úgy ahogy kell. Itt még nem vagyunk kész, ez csak ide be van téve, tehát elő van készítve. Még nincsen a napelem string se, ami konkrétan ide fog jönni. Itt viszont már tudok felkapcsolni a napelemet. Itt is és itt is. Tehát a PV2-re hoztam gyakorlatilag a délt. Ez az éjszak. Ez meg egy másik string. Kisebb feszültségű konkrétan. De majd lehet, hogy nagyobb lesz. Azért tettem be jó nagy SPD-t egyébként. Hát azt lehet mondani, hogy fel lehet tenni a doboztetőket, és lehet indítani a rendszert, ha bekötöttem az akut. Majd utána csak természetesen. Egyébként az előbb volt itt Zoli bácsi, és a közösség nevében kérte, hogy adjak 5 másodpercet, amikor mindenki kedvére köpködheti a rendszert, de csak szóba a monitor előtt, nagyon fontos, írásba nem ér. Szóval, óra indul. Lejárt, ennyi. A terv az volt, hogy az akupak elférjen az inverter alatt, és ezt tökéletesen meg is teszi. Természetesen az akupak még nincsen 100%-osan kész, konkrétan a borítás az, ami hiányzik róla csak. Egy ilyen nagyon-nagyon szép kis industriális jellegű dolog lesz ez majd. Hát az előlap az már megvan, az már úgy marad egyébként.
Na de semmi más dolgunk nincs, mint sem, hogy előtöltsük a kondenzátorokat, és elindítsuk a rendszert. Ehhez ugye visszaellenőrizünk minden egyes kábelt, hogy a pozitív az biztos, hogy pozitív, a negatív az biztos, hogy negatív, ugyanis ha fordítva kapcsoljuk fel a feszültséget, akár tönkre is tehetjük az invertert, és a BMS-t is akár. Na akkor, bekapcsolom itt a akukat legelőször is. Lássuk, hogy ha mindenki elindul, akkor mindenki zöld jelzést fog adni. Jól látom, hogy elindultak. Felkapcsolom a biztiket. Elindítjuk a JKBMS-sünket is. 3 darab akku van párhuzamosan kötve egyébként. 42 kWh névleges kapacitással rendelkezünk. Itt van egy kis izzom. Szépen, gyönyörűségesen adjunk villanyt a szerkezetnek. Izzon keresztül természetesen. Kicsi idő, ameddig ugye feltöltődik. Szépen fel fog menni a feszültség egészen magas értékre. Szépen emeledik a feszültség. Közben én a biztosítékot a kezembe veszem. Ezt. És ha elértük az 53 voltot, akkor tehetem be a biztosítékot a helyére. Ugye nagyon kényelmes indítás ez a kondenzátoroknak. Nem a felkapcsolom a biztosítékot, és akkor nyugodtan szaladjon be 300 A. Nem stresszeljük a kondenzátorokat. Na meg persze nem szikrázik itt minden. Ugyanis szépen fel lesz töltve. Már 50 voltnál járunk. És akkor ha megállt a feszültség, akkor van feltöltődve. Ugye elég kicsi árammal töltjük, ez lehetne azért nagyobb árammal is, de most ilyen izzó áll rendelkezésre. Már látom, 52 tűtöm nem akar menni. Szóval betettem. És ennyi, és szikramentesen el tudtuk indítani a rendszert. 280 A a maximum, amit az akuból felvesz a készülék. És ugyanennyit tud töltésre is leadni. Tehát 3 darab 100 amperes biztit fogok most ide betenni. Ez a mérőkénk még nincs beállítva per pillanat, ő most mutat, amit mutat. Most nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy el tudjuk indítani a rendszert. Bekapcsolom szépen a nyomógombbal. És szépen el kell induljon. Már világít is itt valami. A tükröződés az nagyon jó egyébként. De hát, ha innen látszik valami. Elindult szépen az inverterünk. Innentől kezdve már gyártja itt nekünk a 230 voltot. Akkor azt mondom, hogy adhatunk neki napelemet. Lássuk, hogy ha adunk neki egy stringet, akkor változik-e bármi. Az is igaz, hogy ne felejtsük itt felkapcsolni oldalt a DC leválasztót. És igen, innentől kezdve már mutatja is, hogy el is indult az akku töltés konkrétan. Majdnem 1 kW-tal tölti itt nekünk az akut. Természetesen fel tudom kapcsolni a másik stringeket is, és akkor így már ott is megjelenik a feszültség. És akkor kicsit megszaladt itt a teljesítmény. Egyből 5,3 kW konkrétan. 5,7. És szépen töltődik az akunk 100 amperrel. Ő is annyit mutat, bár ez még nincs bekalibrálva per pillanat, úgyhogy most ez nem mérvadó még egyenlőre. Mivel most ez egy új szerelésnek minősül, olyan, mintha most vettem volna elő a dobozból a készüléket, éppen ezért azt fogom csinálni, hogy belépek a beállításokba, azt mondom neki, hogy alapbeállítás, gyári visszaállítás. Érzékenységgel vannak gondok, de azért éppen használható. Meg kell adjuk a jelszót, ami 999. Oké. És gyönyörűségesen vissza fog állni gyári értékre az inverter mindennel gyakorlatilag. És előről tudjuk kezdeni, mintha most vettem volna elő a dobozból, és mindent beállítunk, amire most jelen pillanatban szükségünk van.
Megvártam, hogy elinduljon a készülék, és akkor menjünk egyet a beállításokba, akkubeállításokba, akkor adjuk meg szépen az akkukapacitásunkat, ami ugye 840 amperóra, adjuk meg a maximum töltőáramot, ami én szerintem nyugodtan lehet 250 amper is akár, most olyan kábelekkel vagyunk, hogy ezek kibírják, napelem oldalról még nem kap annyit, de ha esetleg, akkor miért ne? Jó, 250 legyen, az teljesen oké, maximum kisütés. Hát ez a maximum természetesen. Annyit vehet, amennyit nem szégyel szó szerint. Kábelezés is kibírja, akku is kibírja. Nem, az akkuhoz még lesz egy-két szavam egyébként. Jó, elmentjük szépen. Visszalépünk, hogy biztos, hogy minden jó. Stimmel, megyünk egyet lejjebb. A genjelre nincs szükségünk. Hálózattöltésre, hálózatjelre sincs szükségünk. Elmentjük. Vissza. Itt szépen beállítjuk most akkor a feszültségeket. Azt mondja, hogy 55,4 ugye. Maximum feszültség az 55,5 nálam. Hoppá, nem kell ilyen gyorsan. Kikapcsolási feszültség 47,5 voltra teszem, ott még az akkuim azok még működnek. És az alacsony töltöttséget azt meg felvesszük ilyen, hát nem 51 voltra azért, az még nem alacsony. Mondjuk ilyen 49 voltra. 49 volt, az teljesen jó, újrindulás 52 voltnál esetleg lemerülne. Elmentem. Menjünk egyet lejjebb. Nincs lejjebb. Jó. Rendszerüzembe. Itt most annyira nagyon nincs mit állítsunk, ugyanis nincs hálózatunk. Egyenlőre. Hát valószínűleg nem is lesz. Generátorportba egyenlőre nincs semmit állítani. És akkor, amit még fontos nekünk, az alapbeállításokba, hogy pontosan milyen hónap van, hát március 15-ét írjuk egyébként, nem titok. És az óra az majdnem jól áll. Csak annyi, hogy le van maradva egy pár perccel. Majd 50 per pillanat. Elmentjük. És akkor innentől kezdve azt is tudja az inverter, hogy pontosan hanyadika van és hány óra van. Mivel gyáriba visszaállítottam, éppen ezért ugye nullázódtak a kilowattórák is, kivétel is, minden is gyakorlatilag. Jó. És akkor most visszakapcsolhatom neki szépen a napelem oldalakat. Hadd szóljon nyugodtan, töltse itt az akut, na megindítjuk az első terhelést, hogy lássuk, hogy a rendszer hogy állja, hogyha terheljük. El is indult szépen a töltés. Picivel többet, mint 6 kW-ot kapunk, a többit az akkuból vesszük. Nézzük meg, hogy a inverter szerint 83 amper körül veszi, 83, 85, 86, hát mint a mesébe. Itt is annyit mérünk egyébként, szóval nagyon jól egyformán mérnek, én úgy látom. Bár még az áramváltónk az nincs kinullázva, azt ugye üres állapotba ki kellett volna nullázzam indítás előtt, viszont az AC oldalunk is ki van szépen nullázva. Itt meg nem nulláról indulunk, ugyanis itt 004-ről indultunk konkrétan, de nagyon szépen megy a nyelve a villanyórának. Ő egy hivatalos háromfázisú villanyóra, tehát hiteles mérőnek számít konkrétan. Már működünk egy ideje, szépen csendben melegedik az inverter is egyébként. Látható itt azért, hogy melyik kábelen folyik áram. Ez a 27 fok, ez közel sem mondható melegnek, még csak üzemlangyos sem. Biztosítékok nem melegednek, hát teljesen oké. Dobozon belül semmi probléma nincs, a hőkamera kimutatná azonnal, ha bármi is lenne. Mint ahogy a napelem oldali doboz tetejét azt levettem. Azért, mert világított. És azért világít, ugyanis az egyik kis megszakítónk az defektes konkrétan.
Tehát néztem itt, hogy mondom, a kábel lenne laza, nincs meghúzva, megvan az húzva, de az a helyzet, hogy a pozitív oldali átvezetés az nagyon-nagyon defektes, tehát ezt cserélni kell szigorúan, mert ez így nem maradhat. A jobb oldalival nincsen semmi gond egyébként, a bal oldalival sincsen semmi gond. És látszik, hogy nem magával a kábel keresztmetszettel van a probléma, ugyanis csak az a hő, amit elvisz a réz, tehát a réz ugye a hővezető, tehát a biztosítékkal van probléma. Másnapot írunk, kicseréltem a hibás kis megszakítót. Itt azért voltak bajok itt a pozitívnál, ugye és ez a sarka az, ami melegedett. Na mindegy, itt valami kínja van neki. Lényeg az, hogy most elindítottam egy 7 kW körüli kis fogyasztót, de most csak egy fázison. Na most az teljesen mindegy, hogy hány fázison. Lényeg az, hogy itt továbbra is nekünk a termés az nagyon-nagyon jó. Most épp egy ilyen felhős napos váltakozásnak lehetünk a tanúi. Konkrétan láthatjuk, hogy a egyes munkapontunkon a feszültség ez ilyen 217-27 volt között ugrándozik, és irgalmatlan magas amperek mennek be. Nagyon magas amperek mennek be. Nem jó ez a munkapont. 30 amper! Azon a határon van egyébként, hogy a C-s biztosítékot is lenyomja, és okkal nyomná le egyébként. Tehát nem is hagyom így. Ez most egy kísérlet, direkt rátettem nagyon-nagyon sokat, hogy hadd lássam, hogy viselkedik. De egyébként csatornánként befogadja a 36 ampert az inverter, szóval az inverter nem fog panaszkodni rá. A biztosítékon viszont igen, mert nem erre van kitalálva egyáltalán. Tehát így magasabb munkapontot kell adni szigorúan. Ez fontos. Már 5. napja használom a rendszert. Ennek egyébként nyoma is van. Nézzünk csak egy kis statisztikát. 23,1 kWh a mai napon. Pénteki napról beszélünk egyébként. 199 kWh összesen. És nézd ezt az érdekességet. Hát szerintem az inverter úgy beintett a szolgáltatónak, hogy ezt nektek. Hát nézzük, hogy fogyasztási oldalon hogy állunk. 182,6, hát fogyasztásból már nem sok volt. Hát itt is egy ilyen hasonló rajzolat van egyébként, pont mint a napelemes oldalon, de a napelemes oldal az érdekesebb egy picivel. Az tényleg olyan, mintha beintene a szolgáltatónak. A világ villanyát meg lehet vele termelni. Természetesen csak is azon körülmények között, amire nekem szükségem van. Amit még itt meg kell csinálni, az az akku oldal, mert a 2 darab 50-es madzag befele, az jó, ide kifele meg 3 darab 35-ös legyen. Jelen esetben van egy sokkal vastagabb, ezt ki kell cserélni, hogy egyforma legyen. Na meg persze, amit kell, egy burkolatot ide tenni, nehogy itten valami rövid zárat lehessen csinálni, plusz beburkolni az akut. De hát ez nem prioritás, a rendszer már ettől működik, nem jut ide be senki egyébként, el van zárva ez a hely mindentől. Azt mondom, hogy erre a videóra ennyit. A következő videóban megnézzük, hogy hogyan működik a Wi-Fi. Tehát, hogy kell telepíteni, és hogy használható az a gyakorlatban. A következő videóig is. Na, csá!